Kezdhetnénk újra a Dragon Age Origins kezdetek lenne szó szerint, de igazából vérvonalakként lett fordítva. Végigjátszásában egy hosszú szünet után itt vagyunk Ferelden déli részén, délről jövő, hát éjfatty sereget kéne megállítani. A király a szürkehovarásokkal ezért Osztagárnál szövetkezik, hogy hát megvédhesse ezt a területet. És ugye hát innen folytatjuk, és mi is ugye szürkehovarás újoncok vagyunk. És hát most először körbenézek. Nem lehet főszedni, vagy már főszedtem? Csomó helyen vannak főszedhető dolgok ám. Föl tudok menni? Nem. Sajnálatos módon. You don't want to go into the Tower of Ishal. It's off limits for now, I'm afraid. Tiltott The hely. Tower of Ishal is off limits. The men stationed inside are securing it now. I think they used it once to watch for wilders coming out of the forest. By orders of Tairn Loghain, the tower is being secured by his men to be used during battle. I'm told they discovered some lower chambers, and they don't know how far down they go, so for now, everyone's to stay out. I didn't see anything like that when I was there, but who knows? Goes back to the time of the Tevinter Imperium. Dwarven make. It's probably why it's still standing. Make us speed your steps. Teremtő vigyázza utadat. Nem tudok ugrálni. Se tudok fölmenni. A király országút. Erre ugye nem tudtam menni, hát akkor menjünk erre. Ez még félig meddig egy tutoriál vezető rész igazából. Today, 2 units of men arrived every hour, and they expect to double that tomorrow. Still, the Tairn worries that may not be enough. Hát nem lehet ugrani, basszus. Itt nem lehet bemenni. Nem. Még egy elfigyelkér. Lehet, hogy arra kéne menni. És innen fognak jönni az ellenfelek, vagy... Make a watch over you, my lord. Marha csont, ajándék, marha lapocka csonttal. Az ajándékokat el lehet adni kereskedőnek, vagy oda lehet adni bizonyos követőknek. Elfogadási szintjük befolyásolásával. De egyben azért nem egy szép dolog, ha vele gondolsz. Quartz, tejfej, különösen kemény kristály. Ajándékra eltél odaadhatott csapatot egy tagjának, nyisd meg a felszólás képernyőt, hogy válts kívánt csapatokra majd jobb kattintást tárgyon, és választ ki az oda ajándékozott pontot a körmenüből. A csapatot minden egyes tagjának megvan a maga kedvenc ajándékús, az egyes tárgyak új értékesek bizonyos karakterek számára, hogy mások el sem fogadják azt. Az ajándékozásról a távolodik legjobb helyben a csapatot tagjai néha vonakodnak útközben maguktól beszélni. Egyébként ahhoz képest, hogy 2009-es játék, az elég látványos helyszín. Így tekintünk a dolgokra. Méregkeverés. Make a watch over you, my lord. Szóval az saját engine-jük volt egyébként a készítőknek, a BioWare-nek.
utána a másik résznél is aztán saját utat követtek. Csak ott egy kicsit ilyen képregényesebb stílusra váltottak. Itt is látjátok, fújja a szél, egy 2009-es játékban a zászlókat. És a Far Cry erre például alkalmatlan volt, de még lehetne jó pár játékot sorolni az elmúlt pár évből. Gyakorlatilag 10 évvel a játék után nem tudták megoldani azt, amit ez meg tudott, és elvileg azt egy nagyobb fejlesztő csapat csinálta arányosabb, mint ezt, tehát ez vicc. Ja. Az képest a 2009-es nagy látótávolságok vannak vertikálisan és horizontálisan is. Igen. Eltaláltad. Okos vagy. Mi a fene történik itt? Their spirits are in the Fade. The Fade is the realm of dreams and the land of the dead, or so the mages tell us. Regardless, they are not to be disturbed, not even by grey wolves. The mages must not be interrupted. Their spirits are in the Fade. Ahogy akarod. Greetings, young man. You are Duncan's newest recruit, are you not? He's not a man easily impressed. You should be proud. Allow me to introduce myself. I am Wynne, one of the mages summoned by the king. Well met, and good luck to you on the battlefield. To us all, in fact. Not precisely. The Grey Wardens will be on the front lines, not the mages. Still, we have our parts to play. To defeat the Darkspawn, we have to work together. It's not an idea everyone seems able to grasp. Stragglers, yes. Not the vast horde the scouts speak of. I wonder, how much do you know of the connection between Darkspawn and the Fade? Anytime your spirit leaves your earthly body, whether it's to dream or to die, it passes into the realm we call the Fade. It's home to many spirits, some benevolent, others far less so. At the heart of the Fade lies the Black City. Some say the Black City was once the seat of the Maker. But when the mages from the Tevinter Imperium found a way into the city, it was tainted with their sin. That taint transformed those men, turning them into twisted reflections of their own hearts. And the Maker cast them back to the earth, where they became the first Darkspawn. At least that's what the Chant of Light says. It may be allegory, meant to teach us that our own evil causes human suffering. Or it may be true. It is as good an explanation as any for now. Advice? Never. You young ones know all there is to know about the world anyway. Why would you need advice from an elder? But I'm certain Duncan has more for you to do than talk to me. We stand here in this hour to expose the Milyen eszemben sincs mozdulatlanul fekve nyakig betakarra várni a látni, milyen végvaló nekem. Milyen tehetsége hamar megmutatkozott, különösképpen egy gyógyító magérterű. Mentorai kedvelték és rendkívül ígéretesnek tartották, még a felügyeleti ellátó templomjárosok is elismerték, hogy a körmágusok legszebb erényeit testesíti meg. Intelligens ifjú hölgy vált belőle, aki korátnak az a bölcsességgel szemlélít a világot. Sok éven át képezte a tanítványokat a körbe. Feléje valója olyan jó véleménye voltak róla, hogy Erwin főmágus utódjának szánták, ő azonban nem kérte megtiszteltetésből, úgy fogalmazott, nem tudna mit kezdeni kiváltságaival. Mikor Kylan király hadba szólította országon, akkor itt Wien önként jelentkezett, és osztagárba indult a többiekkel. Back again? Don't the Grey Wardens need you? Off you go. I have preparations to make for the battle, and I won't be delayed. Körbenézegetek még azért, elcsendesített. Azt nem tanácsolom. I am one of the tranquil, my friend. I am of the circle of Magi.
But instead of casting spells Olyan, and mint hogyha reading tomes, I spend szegény my fáradt time lenne nagyon. enchanting. It is a time-consuming process, but invaluable. Enchantment provides. Valószínűleg akkor ez bűnös volt, ugye, és elcsendesítették. Certainly we would not get Most már csak ilyen is tud csinálni. Allow me to put it this way. Do you know why those with magical talent are feared? Not sinful in and of itself. They claim it leads to sin. And there is a basis for that argument. Those with magical talent attract demons and spirits. We can be possessed easily and thus become horrors known as abominations. Even those with minor talents attract hungry spirits. Anyone with the power may learn blood magic from these demons. Hence, we are considered dangerous. This is our curse. Thus, I was made tranquil, stripped of emotions and talent. I am no longer dangerous. Our forehead is branded with magic, which stills our talent and mind. The process is irreversible as far as I am aware. It might seem such to you, but I feel no horror. I am content to serve in my role. You do? I feel nothing. As the name suggests, my existence is quite peaceful. I am alive, productive, and no danger to anyone. Surely that is not a terrible thing. Perhaps we may speak of something else. Do you need assistance? It is the practice of folding magical lyrium into items first practiced by the dwarves. The tranquil have learned their runes, and we use them to apply a variety of magical effects. We create the glow lights, as well as the magic staff, or the flaming blade. The irony, perhaps, is that it is our very disconnection to our former talents. Jó, szóval elgondolták a BioWare-nél. A true mage could not. Runes exist that hold the power of the elements that increase strength or swiftness. Almost any spell can be given permanency, given enough skill and lyrium. Naturally, the greater the power required, the more expensive the rune will become to create. True power comes with a price, as we know only too well. Goodbye. Lecsendesítettek a körleggyakran látott, ám legkevésbé ismert tagjai. Körrangosoknak minden valamiről városon van voltja, és egy lecsendesített vezeti valamennyit. Maga az elnevezés félrevezető, hisz a lecsendesítettek egyáltalán nem csendesek, beszélő tárgyak inkább. Olyanok, mint egy asztal próbálna adni egy bűvös trókést az embernek. Tekintetük kifejezéstelen, hangjuk szintelen. Páratlanok a maguk szakterületén, de alig alkalmasak rá, hogy a mágusokkal szemben kétségtelenül meglévő előítéleteket elsajátítsák. A megismerés ösvényén egy hitvalló tudós utazás égetítő testvér tollából. Az enyészet. Az enyészet iránt érdeklődés egyidős az emberiséggel, miatt ember él és álmodik, az enyészet kanyarul ösvényét járja újra és újra megvillantván a szívben álló várost. Mely épp oly ismerősnek rémlik, mint saját gondolataink, mégis elhitalhatatlan távolságban fekszik a létezés világától. Te Winter Impérium hajdanán temérdek aranyat, lériumot és rabszolgát áldozott az enyészet feltérképezésére, erőfeszítését azonban nem koronázta siker. Noha bizonyos részeit nagyhatalmú szerelmek uralják, az enyészet a szintelen változás állapotában leledzik. Az Impérium mielőtt tevékenységgel felhagyni kényszerült, tucátnyi démonus bolyvást változó méretű birodalmán kívül pár száz szellemtípust azonosított mindössze. Az álmodozók és az enyészet kapcsolat igen összetett. A halandók használják bár líriumot az átlépésre, nem tudják formálni a közeget. Az enyészet szellemei képesek rá a káptalan tanítása szerint ők indítatásban és képzelőérben szenvednek hiányt. Csak azt tudják létrehozni, amit az álmodoktól ellesnek. E világvárosainak, népeinek, lakóinak és eseményeinek tükörképeit, melyek cél és értelem nélkül kópiái csupán az általunk ismert valónak. A legnagyobb hatalmadémok is csak a halandók legkomiszabb álmait váltják valóra, és legkőbb vágyjuk, hogy személyesen tapasztalassák meg a létezés gyönyörét. Érdekes.
Lények, a vezérdémon. Az örök sötétségben kutattak tovább, a hang után, mi idáig vezette őket. Így látták meg istenüket, sárulójukat, szunnyadó dúlmátos sárkányt. A lényük szennyek hamis istenüket is megrontotta. A sütő kis fájdalomra és iszonyatra ébredt, haladva vezette őket a világ népei ellen. Ez volt az első veszedelem. A Tevinter impérium hamis sárkány isteni a föld, melyek fekszenek börtönükben, miatt a teremtő letesztette őket. Senki nem tudja, miért kutatnak oly meg a szegedetten az éjfattyak az alvó régi istenek után, és mi hajtja őket. Talán valamiféle ösztön. Olyasmi, ami az éjjeli lepkéket a fák jalánkba hívja. Talán a bosszúvágy valamiféle szikrájjal még bennük elég tiltát vennének azokon, kik a magisztereket a mennyek elleni támadásba hajszolták. Bármi is legyen azok, amikor az éjfattyak felelékemelő sárkányok egyikét az azonnal hatalma keríti a romlás. Romlottan, önvalójával kifordultan ébred, és hadba vezeti mind az éjfattyakat a világ ellen. Ez a veszedelem. Na, ezt kell elkerülnünk. Gyakorlatilag. Na, valahogy ezt még fel tudnám. De hát most nem tudom, de azért lehetne egyébként. Well met. Alistair. What is it now? Haven't Grey Wardens asked more than enough of the Circle? I simply came to deliver a message from the revered mother, Sir Mage. She desires your presence. What her reverence desires is of no concern to me. I am busy helping the Grey Wardens, by the King's orders, I might add. Should I have asked her to write a note? Tell her I will not be harassed in this manner. Yes, I was harassing you by delivering a message. Your glibness does you no credit. Here I thought we were getting along so well. I was even going to name one of my children after you. The Grumpy One. Enough. I will speak to the woman if I must. Get out of my way, fool. You know, one good thing about the Blight is how it brings people together. Oh, nothing. Just trying to find a bright side to all this. Wait, we haven't met, have we? I don't suppose you happen to be another mage. And that makes you Duncan's new recruit, I suppose. Glad to meet you. As the junior member of the Order, I'll be accompanying you when you prepare for the joining. Right, that was the name. So I'm curious. Have you ever actually encountered Darkspawn before? When I fought my first one, I wasn't prepared for how monstrous it was. I can't say I'm looking forward to encountering another. Anyhow, whenever you're ready, let's get back to Duncan. I imagine he's eager to get things started. With the mage, the Circle is here at the King's request, and the Chantry doesn't like that one bit. They just love letting mages know how unwelcome they are, which puts me in a bit of an awkward position. I was once a Templar. Not that that's all Templars do, but yes, the Chantry raised me until Duncan recruited me 6 months ago. I'm sure the revered mother meant it as an insult, sending me as her messenger, and the mage picked right up on that. I never would have agreed to deliver it, but Duncan says we're all to cooperate and get along. Apparently they didn't get the same speech. Davith and Sir Jory are here in the camp. Have you met them? Keep an eye out, maybe we'll see one of them. Don't worry, I'll try not to embarrass you. You do? Huh, that's a switch. If you have any questions, let me know. Otherwise, lead on. Na most már egyben vagyunk, ha? Hát ez viszont lehet, hogy örülne, mi ez? Taktikai képernyő. Ja, itt a... Hát ez... Nem nagyon akarok ezen változtatni. Nem szoktam ilyen neked nagyon állítgatni. Most jó. Jó, állítom védelmezőnek egy örvény. Mondjuk egyébként ez nem egy rossz ötlet.
Alistair. Tudod, az a legjobb ebben a veszedelem dologban, hogy összehozza az embereket. Alistair Williams templi árus volt, amikor Duncan a szürkekamarások sorába ment, amelyet Alistair megváltásnak tekintett. Hát ez gyakorlatilag olyasmi, mint az őrző, mint egy Guardian, vagy egy ilyen pajzsos kaszt, egy kis varázstudás volt, egy paladin valamelyes ebben a játékban. Kaelin Terin király. Hogy vágytam rá, hogy megvívhassam a legendák háborúját, hogy királyként lovagolassak a híres szürkekamarások oldalán romlott istenséggel. Kaelin legendás Marik Teirin fia, 2 nemzedék óta az első felajnán király, aki Szabadországban született. Atya halál óta uralkodott a nemzeten királynél, Anura oldalán. Render Harwar, amikor Bryce király osztagari távorába küldte katonáit, Howe élt az alkalommal és megrohant a Highhavert, lemészárolta a népet, és saját birtokának nyilvántotta a területet. A Kozlán kastély lakói közül csak a Alkaszka maradt életben. Hát igen, az én vagyok. Logan McTeer, legendákon nem lehet csatát nyerni. Logan paraszti sorba született az Orléz megszállás idején. Gyerekfél csatlakozott a felkelőkhöz, akik közül csak Kamarkitűn nem mindennapi taktikai érzékével. Jó barátsága került Marik herceggel, Ferelden trónjára várományosával. Együttes erővel sikerült megtisztítani szülőföldjüket az Orléz megszállóktól. Marik nemesi rangra emelte bajtársadát, aki mostanra jelképé a kemény dolgozat független hazafi megtestítőjévé vált. Highhaver. Ezt már szerintem olvastam, csak kibővítették. Highhaver most a 2 megmaradt terén egyik a Kozlandoknál, tehát rangban csak a király család előbbre való. A Kozland család azonban majd az utolsó szálig kiirtották a támadásra, amelyet Avarantin ura Highhaver indított ellenük. A birtokova tartozása azóta kérdéses. Mit jelez még ide? Valamit jelez, hogy nem olvastam el, pedig... Nem. Korszerű vadon. Na, ezt nem tudom, hogy bővítették. Többség szemével Ferelden a korszerű vadonnál véget ér, azon túl nincs semmi sem. Rengeteg hatalmas fák állnak mocsarak és veszélyes szénegek vidéke. Mi mást kellene még mondanunk róla? Vezérlés, nem tudom, most minket nem nagyon érdekel. Most ki tudunk váltogatni. Tűzóra. Hát gyakorlatilag ez olyan, mint a Diablo-ban a tüzes nyíl, jó lesz a berakható, tudjátok, ilyen lúnák és gyémántok. Egész jók ezek. Csak itt azt hiszem mindegyikbe be lehet rakni, de most ebben vagyok teljesen biztos. Hadi tanács. Szolga. May I fetch something for you? Internet. Ez nem ér annyit sajna. De mondjuk ennek még jó lehet. Nincs is semmilyen. Jól látom. Jersvas. Ez nehezebb, de hát ő egy harcos, úgyhogy ő bírja a súlyt. Neki ez nem problematika. Kis pajzs. Hát igen, egy kicsit jobb. Hoppá, ez viszont jobb egy fokkal. Nem csak egy fokkal. Jó. Más nincs szerintem. Hát abban látjátok, hogy ki hol van. Kár, ezt találát nem tudom kinyitni, mert biztos lehet valami jó dolog. Továbbra sem engedélyezik. Well, you're not what I thought you'd be. Me? I was hoping for a comely lass with golden hair and terrible eyesight. The name's Daveth.
It's about bloody time you came along. I was beginning to think they cooked this ritual up just for our benefit. I happened to be sneaking around camp last night, see, and I heard a couple of Grey Wardens talking. So, I listened in for a bit. I'm thinking they plan to send us into the wild. Ez is egy ilyen társ lesz, aha. We're right on the northern edge of the Kukari wilds here, miles and miles of savage country. My home village isn't far, and I grew up on tales about the wilds. Even been in there a few times. Scary place. Then why do the Grey Wardens only recruit folks who can fight? Or are you their first basket weaver? I guess we'll have to wait and see. Like we have a choice. I've got nowhere else to go after what Duncan saved me from. Anyway, I expect it's time to get back to Duncan. That's where I'll be if you need me for anything. Hát nem biztos, hogy lesz rá szükségem, én elvileg olyan vagyok, mint te. Nem hiszem, hogy fölveszlek. Szállásmester. Elégtelen képzettség, de jó. Have you seen an elf running about? Young woman, red hair, carrying a suit of chain. Blast it. Where did she go? That suit better be patched up when she gets back, or by the maker up. No. Pardon my manners. My troubles are no concern of yours, I'm sure. I'm the quartermaster. Did you come for supplies? Oh, I'm sure you have better things to do than run errands for me. I can find it myself. Arms and armour, for the most part. It's for the King's men, but you Grey Wardens can buy what you need for a modest price. I also have some goods on the side I can provide. Strictly off the record, of course, to keep morale up, you understand. Let me know what you'd like. Jó, legalább eladhatjuk, ami nem kell. Várjunk, csak most kint vagyok. Rajta. Várjunk, csak most valami nem stimmel itt. Hát Alistair, és nem tudom ezt felhúzni. Na, hogy a francba lehet az, hogy Alistairnek kisebb az ereje talán, mint nekem? Ez hogy lehetséges? Igen, 20-as. Ez meg 28-as kell. Ez sem rossz amúgy. Egy csomó cuccunk van, mert ezt adják a kiadáshoz. Amúgy. Na, ez is jobb egy picivel. Le is adjuk. Igen. Többi az kétkezes. Vele meg nem fogok azt használni, úgyhogy... Regán íja. Azt meg nem tudom használni, nincsen olyan ügyességem. Na, ez jobb az íj. És akkor ezt is rakjuk be. Jó, megnézem, még van-e valami itt, ami nekem jó lenne, de úgy látom, hogy nincs. 75 csizma. Sisak. Nézzük, hogy ennek van-e valami. Előtt még eladnám, ugye? Na, itt van még valami. Hát ez nem mágus vagyok. Ez mondjuk jó, ezt berakjuk. Ja, de akkor inkább hagyjuk ezt, jó? Címeszteri. Hát miért nincs ebbe? Ugye? Ezért berakhatjuk. Kereskedők beított az első volt a ithatott szerv, vagy vesz tárgyakat a világban sokból található elszórva. A üzletelés tart használata a visszavásárlás úgy, hogy a véletlen eladásokat és vásárlásokat visszamolhass, de ha az üzlet megkötött tárgy a boltos tulajdonát képezi, így csak teljes áron vásárolhatod meg. Ezért kell körbenézni. Akaraterő. Rúlna jele.
Így. Egészségre még az lehet, hogy jobb lenne. Ez jó lesz neki. Jó, akkor adjuk el ezt, ami nem Hello kell. again. Is there something you need? Let me know what you'd like. Tehát ezeket szépen elhagyjuk. Ezt is. Ezeket még hagyom, lehet, hogy jó lesz valakinek. Ezeket meg eladom szépen. Ezeket még nem tudom használni, de majd fogom. Ez mi? Ezt hagyjuk el. Így jó lesz szerintem. Védelem, varázslás. Inkább ezt rakom be. Ezt meg lehet, hogy eladom a mágusnak, úgyis ezt fogom adni. Akkor nem emlékszem, hogy hányan lehetünk. 4-en lehetünk, úgyhogy akkor ezt nem adom el. Hello again. Is there something you need? Some supplies, perhaps? Fényszilang. Csapda. Ingalóca. Állóképesség vagy részét. Életerő. Ezt eladjuk egyelőre. És akkor mikor neki a marhacsont, azt nem mondjuk el. Tejfejét különösen kemény kristály. Kis adag földi elixíra. Ez nem. Érdekesek. Életerő az kell, lírium ugye a mágusoknak kell. Üres pergamen, hát még egyről az is mehet. Ezekkel nem tudom, mit csináljak. Mindegy, eladjuk. Jó, elvileg más. Tűzgyírba, ez is jó lesz majd másnak. Nem tudom, mi ez a... Természetesen kidobott a játék. Igen, sajnos ennek a Go-s verziónak, hogy régi a játék, Windows 10 van ilyen jó kis negatívuma. Úgyhogy és újra el kell ezeket adnom. Quartz. Nefrit. Hát... és akkor azt kell megnézni, hogy ezt ki a franc tudja használni. Karakter nem használhatja. Nem tudom, hogy ezt hogy lehet használni, az igazság, de mondjuk villámellenállást ad, inkább eladom. Szerintem. És akkor most már tényleg veszünk valamit. Talán, nem biztos. Most kint vagyok rajta. Nem tudom átállítani, ez egy kis szar. Helytelen tárgyhasonlítás ehhez. Nem hiszem, hogy ez lesz jobb annál, amit szerváltam. Jó. Hát... Szóval jobb, de kimerültséget is ad, ugye, mert a skilleket akkor nem tudom annyira használni, szóval nem nagyon éri meg. Blöki.
Hát viszont nekem melyik ez volt az, amelyik erő kell hozzá. Na ez viszont egy hajszálral jobb, és kiverültség is sokkal alacsonyabb. Ó, ezt meg is vesszük, nem olcsó, de szerintem megéri. Engem ez is jó lenne, csak sajnos. Na, ez vas. Ennek milyen van? Ennek még jobb van. Hello again. So long as you... Ja. Jó van, menjünk akkor. Tova. Eladtuk, ami nem kell. Erre mi van? In the name of Andraste, I bless you today. May you find favor in the Maker's eyes. So let it be. Pop. Ah, I suspect you are one of the new Grey Wardens. Will you accept the Maker's blessing? Then I bless you, Grey Warden, in the name of Andraste and the Maker above. May the chant of light carry your name to the ears of our Lord. Most az valami áldástalan ránk. És úgy katona. Can't feel it. You may not want to remain here long, Warden. You need to convince them. We've got to run. The Darkspawn are coming. I saw them. We're gonna die. I apologize, Warden. He's been like this ever since they found him in the wilds. Aside from his wounds, we're not sure. His blood is untainted. He's just terrified. You can feel it, can't you? They take the land, turn it black and sick. Oh, you can feel it inside. They'll come out of that forest and spread. Like caterpillars covering a tree. They'll swallow us whole. That's quite enough out of you. You need to calm yourself, my good man. They were everywhere. I saw them. I don't want to see anymore. I close my eyes. Please, just leave me. Welcome to the King's camp, my lord. Király tábora. Sorry, the main army camp is off limits for you right now. Akkor nem megyünk arra. Hail. You're one of Duncan's new recruits, correct? I can't let you through to the Korkari Wilds until he gives the word. The Korkari Wilds is a dangerous place, more so now that it crawls with Darkspawn. They say the Great Blight began deep within its forests. One of our scouting patrols has been gone for 3 days. We're taking bets on who got them first, the Darkspawn or the Witches of the Wilds. Oh, sure. There's an old legend in these parts about Flemeth, the apostate sorceress who conquered this area centuries ago. She united the chasing barbarians and invaded the farmlands. That's when the great hero, Cormac, destroyed her army with his. Took her head right off, so they say. Her daughters survived and became the Witches of the Wild. Tales tell of them plaguing this area since, mostly superstitions, stealing babies and spoiling milk. Only when it's dark and the wind is bad. No doubt those patrols met some Darkspawn. That's enough for anyone to worry about. At any rate, that's why Duncan doesn't want you wandering out without his say-so. It has begun. Sorry, like I said, I can't let you through. Sorry, I have my orders. Parancs, az parancs. Így van. Welcome to the King's camp, my lord. You there, elf. What's your name? It's Pick, sir. Go tell Turnlow to have the war parties ready to begin scouting. We'll send word if we find anything amiss. Be lehetne menni, ilyen itt kenelekkel. Kutya idomára. Excuse me, I must get the hounds ready for battle.
Half the dogs are sick from darkspawn blood. What do you need? You haven't brought more instruction from the town, I hope. Ez a homoharcos. Town Logan has changed our scouting route a dozen times. If you're not from the town, what do you want? We're busy. We aren't. We're ash warriors. Our training has been passed down since Lathias the dwarf son first harnessed the battle rage of the dwarves. It is an old tale. We harness the rage inside us, nurture it, and draw it out so we cannot fall in battle until our last foe is slain. It is a dwarven discipline, but we've adapted it to let us fight alongside our hounds, and that is our way. I trust my hound with my life, as he trusts me with his. Then you are most fortunate. A trained Mabari hound is as dangerous as any sword. We do not speak of a city pet or those things that sit in an old woman's lap. To scout the wilds and watch the progression of the darkspawn horde. With luck, we'll find and slaughter many stragglers. The hunt will be good if my hound survives the blood of his prey. If he dies, I shall mourn tonight. Darkspawn blood is poisonous, but not always fatal. Those who survive grow immune to its effects. The wardens say that tainted blood drives even the survivors mad eventually. But not today. Today, we hunt. Ez egy kicsit őr voltak szerintem. They fight at our side. We don't fret over their safety as if they were children. They use scent to distinguish us from our enemies. The blood of battle can confuse them. So we paint ourselves with caddis, which overpowers the blood, and also paint our hounds so they know we are the same. Why? Would you steal our caddis and give it to the darkspawn hordes? Good. I hear death is unpleasant. My thanks. There is hunting to be done, and I'll not be kept from it. És azért veszem külön gyakran, mert néha kidob a játék. Mit láthattátok. Úgyhogy ez van. Itt van Duncan, de először még elnézünk erre. You approach the tent of Tairn Logain. State your business. How can you not know of Logain? He helped free Ferelden. He was the brains behind King Maric's armies and drove out those damned Orlesians. King Maric rewarded him by making him a Tairn. Can you imagine? A commoner became a high nobleman just like that. Without Logain, you can bet the king wouldn't be winning against these darkspawn. He's inside, but I don't think it's my place to discuss his activity. Don't be absurd. He can't give an audience to everyone who walks up here, you know. I suppose, as long as we talk quietly. He and the king have been arguing for days. The Tairn's known the king since he was swaddled, so they don't stand on ceremony. The Tairn speaks his mind, and the king yells right back. Personally, I think the king should do what Tairn Logain tells him. Without the Tairn, we wouldn't be doing as well here as we are. Very well. Tudunk meg itt dolgokat. Király testőr. Greetings. King Caelan is not in his tent right now? I suppose I do, but it wouldn't be prudent to discuss the king's business with you. Talán With the beszélni. Grey Wardens in camp, drinking. He holds them in high regard, you know, as his father did. As you wish. Hello? I'm sorry, is there something you needed? I deliver messages around the camp. You have a message for me? You want to talk to me? I'm not in trouble, am I? Oh, that's a relief. I'm one of the king's servants, which means I run messages around and make deliveries all day long. If you fall behind, you get the switch from the quartermaster. I wish I were back at the palace. There are fun places to hide. I better go. If the quartermaster sees me chatting, he'll think I'm being lazy, and that'll be my hide. It was nice talking to someone. Terrorisztesen kitolgozták ezt, basszus. 10 éves, most nem 10, 12, 13 éves játékról van szó.
and daughters. We who betrayed your prophet Andraste now beg your forgiveness. Aren't we receiving a large number of reinforcements from the Grey Wardens in a way? Watch over the valiant King Kaelin and guide him as he faces this terrible evil. Watch over Hát amit más már nincsen. Back again? Watch over Ferelden, the homeland of Holy Andraste. Look carefully, man. This wretched thing is a darkspawn. They're strong and cunning and smart, but don't listen to those old wives' tales. They can be killed. Stick them with your sword and arm. I shall do that, go. Rövid íje. Ugyanolyan, mint amit vettem, nem kellett volna megvennem. Mindegy. This is supposed to be the battle that sends these darkspawn back underground. You believe that? I don't know what to Hello again. You need something now? I deliver messages around the camp. You have a message for me? Oh. Hogy keresed itt ilyen messze? My faith sustains me. I shall not fear 10,000 men should they set themselves against me. It has begun. As you say. Elgondolkoztató, hogy hagyjam oda Alistairnek. Hát nem jobb, de nekem még jó lehet. Mi a franc? De kettőben ilyen van. Igazán értem ezt. Hogy tudok váltogatni? Szóval nem tudom, az a gond. De ez egy pop. Ő igazából. Miért röpködik valami? Jaj, csak madarak. Hogy tudok váltani? Itt. Nem úgy emlékeztem, hogy 2 tör volt nálam, akkor én hülye azokat eladtam, bakker. Basszus. De most már majd veszek akkor mindjárt egy jó tört még. Soldiers of Ferelden, my sisters and Itt tudom, ez milyen gyors. Ja, hát elég hülye gombra van állítva. Hello again. Is this... Lehet is eladom. És közben berakom? Most berakjuk. Most akkor veszek neki még valamit. Hello again. Is there some... Valami jót. Meg ezt még nem tudom használni, úgyhogy ez kiesik. Erő kell. Nos. Tör kéne, nincsen tör. Én eladtam, de valami jobb minőségű. Azért veszek egy ilyet. Egyelőre. Ja. Most először íjjal megyünk, de hogyha gond lenne, akkor... Mert veszek majd még szerintem még egy harcost fel, meg egy varázslót, az alap varázsló. Davet. Több ki is.
Feladom. As I said, I was trained as a Templar before Duncan recruited me about 6 months ago. Chantry raised me. And becoming a Templar was a decision made for me a long time ago. Duncan saw I wasn't happy and figured my training against mages could double my knowledge of Darkspawn. Now, here I stand. The Grand Cleric wouldn't have let me go if Duncan never forced the issue. Always been. It just wasn't for me. I believe in the Maker well enough, but I never wanted to devote my life to the Chantry. I spent years in that Chantry, hopelessly resigned to my fate. Duncan was the first person who cared what I wanted. He risked a lot of trouble with the Grand Cleric to help me. Or maybe he just happens to be a good man. Then let's get a move on, shall we? Right to Duncan. You found Alistair, did you? Good. I'll assume you're ready to begin preparations. Assuming, of course, that you're quite finished riling up mages, Alistair. What can I say? The revered mother ambushed me. The way she wields guilt, they should stick her in the army. She forced you to sass the mage, did she? We cannot afford to antagonize anyone, Alistair. We don't need to give anyone more ammunition against Igazából us. mindenki fel akarja a szürkekamarásokat használni I'll valahol. collect who we're missing. This is Sir Jory, a knight from Redcliffe. How do you do? And this, of course, is the recruit that Duncan said he was bringing. Now then, since you're all here, we can begin. You four will be heading into the Kokari Wilds to perform 2 tasks. The first is to obtain 3 vials of Darkspawn blood, 1 for each recruit. For the joining itself, I'll explain more once you've returned. You weren't recruited out of charity. All 3 of you are skilled and resourceful. Alistair is the most junior member of our order,